Már volt, hogy a les alá olyan szinten mögöttem befutott a róka, és kereste, hogy ez mi volt. Ragadozó hívásnál nem is kezdhetnék másra, mint a kedvenc sípommal, és az nem más, mint a Nordicnak az Agony elnevezésű sípja, ami egy borzasztóan jó univerzális síp. Rókát, sakát, nyestet, már mindent is behívtam vele. Nagyon-nagyon jól hangolható maga a síp, már kis fújásra is nagyon jó hangot ad, és ennek az az előnye, hogy amikor először fújok bele a sípba, akár lesen vagyok, akár valahol ülök egy széken, vagy legyen az bármi, akkor mindig egy gyengébb hanggal szoktam kezdeni, ugyanis hogyha környékem, a közelben ott van a róka, egy hirtelen nagy hang hiába nagyon jó, megijesztheti a rókát, és abban a pillanatban a vadász ösztönét elveszítve, az életét mentve próbál majd elfutni minél messzebb. De akkor nézzük is, hogy hogyan is működik. Szoktam ezt nyúlsíróként is használni, hogyha nem is hasonlít rá olyan szinten a hangja, ugyanis ez inkább ilyen madár hangot akarna utánozni, de akkor nézzük, hogy milyen a hangja. És így, hogy tényleg épp, hogy egy kis levegőt belefújtam, már rettentő jó hangja van, és ezt, hogyha tényleg az ember megküldi, akkor szerintem kilométeren belül minden meg fogja hallani. Mivel itt van neki ez a pici kis csőre, így nagyon jól lehet játszani vele, és ezt ti is próbáljátok ki, hogyha ezt a sípot használjátok, mert egy dolgot felejtünk el, hogy oké, hogy nyúlsíró, oké, hogy ilyen síró, vagy ilyen hangot utánoz, de általában csak így fújjuk, és nem viszünk bele, csúnyán mondva, egy kis szenvedést a hangba, például egy olyan nyúl hangját, amit tényleg elkapott a róka, a saká, vagy a disznó, vagy legyen az bármi. Vissza nyomogatjuk, és a levegővel is játszunk, akkor lehet ilyen igazi szenvedős hangot csinálni vele. És tényleg az a hang, amit már volt, hogy a les alá olyan szinten mögöttem befutott a róka, és kereste, hogy ez mi volt, hogy észre se vette, hogy már konkrétan így néztem le rá, természetesen azért magam alá nem lövök, de egy nagyon-nagyon jó hangról van szó, amivel érdemes játszani, és hogyha ti is vennétek ilyen sípot és kipróbálnátok, és kimentek vadászni, akkor csak annyit mondok, hogy kalappal.